Szerintem a karrierváltás az mindig egy izgalmas téma, de talán most kiemelten fontos róla beszélni, mert egy ideje már eléggé belassult a piac, és többfelől lehet hallani, hogy nem vagy nehezen találnak az emberek állást. Lehet, hogy ez valakinek elveszi a kedvét, és inkább bele se vág a Power Platform megtanulásába, pedig ez még mindig egy jó lehetőség. A Power Platform egyik fő előnyeként azt szokták felhozni, hogy milyen könnyű megtanulni, és hogy mennyi pénzt lehet vele keresni. De vannak emberek, akiknek nem az a célja, hogy egy hónapban minél több pénzt összelapátoljanak, hanem hogy minél kevesebb napi munkával tudjanak elég pénzt keresni, hogy tudjanak más, fontosabb dolgokra fókuszálni. Ma Mátéval fogok beszélgetni, akit a pandémia alatt a LinkedIn-en keresztül ismertem meg, és azóta több dolgot is csinálunk együtt. Máté építi a hazai Power Platform közösséget, most már én is segítek benne, és együtt szervezünk meetupokat, viszont most szervezünk egy konferenciát is. November 28-án Budapesten az Impact Hubban kerül megrendezésre, ez az egész napos személyes esemény, online közvetítés nem lesz. 10 országból érkeznek előadók, és több mint 15 érdekes előadást hallgathattok meg Microsoft témában mindenféle területről. Lesznek előadások Power BI, Power Apps, Power Automate, Azure, Microsoft 365, meg más témákban is, lehet, hogy valamit kihagytam, de érdekes előadások lesznek. A videó alatti linken megtaláltok minden információt erről az eseményről, az, hogy hol lesz, hogy mikor lesz, hogy milyen előadások lesznek, és hogy kik az előadók, illetve rólunk, szervezőkről is minden infót megtaláltok, egyébként 4-en szervezzük, de találtok mindenkiről egy kis leírást a linken. Az előadók között sok sikeres vállalkozó, szabadúszó és több Microsoft MVP is van. Máté maga is Microsoft MVP, és a közösségépítés meg a munka mellett rengeteg időt tölt önkénteskedéssel is, és fontos számára az, hogy másoknak tudjon segíteni. Nagyon érdekes a karrierútja, szerintem legalább olyan érdekes, mint az enyém, fotósból lett Power Platform fejlesztő, és most erről fogunk beszélgetni. Szóval itt is van Máté. Szia Máté, köszi, hogy elfogadtad ezt a meghívást, és üdv a csatornámon. Szia Dénes, köszönöm a meghívást. Azért akartam mindenképpen meghallgatni a csatornán, mert tök érdekes a karrierutad, szerintem legalább annyira érdekes, mint az enyém, de lehet, hogy még érdekesebb, meg ugye azóta már tök sok mindent elértél a területeden is. És ezt már mondtam a bevezetőben, hogy szerintem azért jó, amit csinálsz, mert a legtöbb ember az arra fókuszál, hogy tud minél többet keresni egy adott hónapban, hogy tud minél több pénzt összeharácsolni, de hogy vannak olyanok is, akik pedig megelégszenek valamennyivel, és azt nézik, hogy azt a lehető legkevesebb munkával tudják elérni. Ugye itt jön be az, hogy Power Platform fejlesztőként milyen magas órabéreket lehet keresni. És neked azóta megvan az összes Power Platformos Certified, Microsoft MVP lettél, konferenciákat szervezel, vagyis szervezünk valamelyiket. Nagyon erősen viszed az itthoni Power Platform community-t, szervezzük a meetupokat, meg tök sokat teszel mindenkiért. Mellette még jótékonykodsz is, meg egy csomó minden mást is csinálsz. Szóval megtennéd, hogy mesélsz egy kicsit arról, hogy kezdődött a karriered, hogy jutottál el a Power Platformhoz, és hogy közben mi történt, és hogy most mikre fókuszálsz. Ez egy hosszú kérdés. Elindulni, nem tudom mennyi ideig van a nézőknek, de hát igen, én fotós, az első munkám, fizetős munkám az fotós volt. Hát én mondhatnám azt, hogy gyerekkorom óta fotózok, de hát 11 évesen kezdtem el fotózni, és azóta töretlenül fotózok, és az első fizetős munkám az egy fotós volt, óceánjáron kezdtem el fotózni, tehát az első olyan időszak, amikor teljes munkaidőben dolgoztam, az Amerikából, Kanadából és Karib-térségből induló óceánjárókon fotóztam, ez volt a főállásom, és ezt csináltam 2 évig, tehát 2 szerződést csináltam ebben, utána hazajöttem, elkezdtem dolgozni egy amerikai fotóügynökségnél, amit azért ismernek az emberek, a Shutterstocknál voltam ilyen fotós szakértő, és utána egyik barátom megkeresett, hogy esetleg szeretnék egy pénzügyi területen dolgozni, a Diageo-nál egy brit alkoholcégnél. Mondtam, hogy hát persze, miért is ne, de az angolom jó volt ugye a külföldi utak miatt, és akkor igazából ennyit kerestek, hogy az angolom legyen jó, és majd a többit megtanulom. Tehát így kerültem Credit Controlra, tehát hogy a kintlévőség kezeléssel foglalkoztam főleg az amerikai és kanadai piacra, és itt hamar észrevettem, hogy azért vannak a folyamatokban itt-ott hiányosságok. Úgy értem, hogy olyan lehetőségek, amiket mondjuk automatizálni lehetne, és elkezdtem vadul, hát nyilván mindenki, ahogy elkezdi makrókkal, meg mindenféle mással vadul automatizálni, és akkor elkezdtem automatizálni a folyamataimat, aztán a csapat folyamatait, aztán egyre több ilyen megkeresés jött felém, hogy kéne még itt
az osztályon belül automatizálni folyamatokat, és így elkezdtem ezt a területet vinni, hogy akkor automatizálás és stb. És aztán átkerültem a pénzügyi terület ilyen operations részére, tehát hogy inkább a KPI-okat néztünk, adatvizualizációval foglalkoztunk, döntés előkészítés és még több automatizálás, és ott jött először szembe a Power Platform 2018, tehát hogy szerintem pont 6 éve, amikor még szerintem épp hogy kijött a publikus beta verzióból, és akkor kezdtem el, hát egy ilyen nagyon, nagyon pici 500 fős alkalmazást csináltam, tehát 500 felhasználóval indult a leges-legelső alkalmazás, persze mindent úgy csináltam, amit most mondok, hogy ne úgy csináljanak, tehát hogy így tényleg a productionben készült az alkalmazás, beágyazott Excelekkel, tehát ez az importált Excel adatbázisként, SharePoint lista adatbázisként, tehát hogy minden olyan, amit mondanak, hogy hát azért nem kéne, de azokat megcsináltam, de hát így tanultam, és teljesen jól működött az alkalmazás, és tudtunk vele haladni. Igen, tehát a Power Platformban így jutottam el, és utána a Power Platformban is többféle rólam volt, tehát hogy a legelső teljes Power Platformos pozim az egy skót cégnél volt fejlesztőként, akkor főleg ilyen migrálást csináltunk SharePoint, meg Nintexről, Power Platformra és SharePointra. Aztán egy belga cégnek kezdtem el dolgozni, akkor lettem szabadúszó, illetve oktatni is elkezdtem. Akkor lettem szabadúszó, és akkor egy belga cégnél dolgoztam, és akkor is volt fejlesztés, de inkább elkezdtem a Center of Excellence, ilyen stratégiai bevezetések, citizen development, és társainak az elindításával is, és én főleg azzal foglalkozok mostanában. Azóta pedig már munkában is hazaköltöztem, tehát hogy így itthon voltam, de külföldre dolgoztam, most egy itthon, egy magyar cégnek dolgozok, tehát hogy mindig szeretem, ha hiába tartom magam szabadúszónak, szeretem, ha van egy ilyen ügynökség, vagy szolgáltató cég, aki hozza az ügyfeleket, és akkor így nem kell azzal foglalkoznom, hogy eladjam a szolgáltatásaimat, hanem mindig van egy ilyen middleman igazából. De azt szerintem ez tök érdekes, és azért durva, hogy én is szerettem volna óceánjáró hajón dolgozni, még azért csináltam meg a személyi edzői tanfolyamot, hogy majd egyszer személyi edző lehessek egy ilyen óceánjáró hajón, csak aztán nem tudom, nem volt bátorságom belevágni, vagy valahogy úgy másfele vitt az élet, inkább kiköltöztem Londonba, bár mondjuk az sem volt kislépés így Magyarországról, de mégsem egy óceánjáró hajó volt. Meg ami még egy másik érdekes kapcsolódási pont, hogy ugye egyszerre dolgoztunk a Diageo-nál is, és én is 2018-ban kezdtem el foglalkozni ezzel. Igaz, még nem a teljes Power Platformmal, csak a Power BI-jal, mert én is kontroller voltam, és ugye azóta beszéltük már, hogy kb. egy pár méterre arrébb ültünk, vagyis az épület egyik sarkába, én meg a másik végébe, de egy emeleten, és hogy akkor még nem ismertük egymást. Azóta egyébként a LinkedIn-en kezdtünk el beszélni szerintem valahogy a világjárvány alatt a lezárásokba. Ja, és akkor úgy kezdődött el ez a szakmai kapcsolatunk, vagy ismerettségünk. Szerinted mit látsz, hogy az elmúlt években mit tapasztaltál, hogy mi az igazán fontos, hogyha valaki szeretne karriert váltani? Ez egy olyan dolog, amiben bárki bele tud vágni, vannak olyan mindennapi készségek, amik segítenek, vagy kell hozzá valami nagyon specifikus, ami elengedhetetlen, és hozzá se kezdjen valaki, hogyha az nincs meg. Ugye az egyik előadás, amiket mostanában konferenciákon tartok, az pont ez, hogy hogyan tudjuk akár a citizen developmentbe, de akár a karrier más területeire behozni ezeket a mindennapi készségeket, vagy azokat a készségeket, amiket más munkakörben, más hobbiban, vagy így az életben szereztünk. És pont amikor először adtam ezt az előadást Lengyelországban, akkor mondta utána az egyik szintén előadó, hogy ő ebben nagyon beleszeretett volna szólni, mert ő nem ért azzal egyet, hogy bárkiből lehet polgári fejlesztő vagy citizen development, de aztán rájött, hogy én nem erről fogok beszélni, hogy bárkiből lehet citizen development vagy fejlesztő. Tehát így nem erre próbálom kihangsúlyozni azt a bizonyos előadást. Én úgy gondolom, hogy ha egy adott embernek megvan a kíváncsisága, megvan hozzá az a tudása, vagy az a nyitottsága, hogy szeretne akár mondjuk folyamatokat fejleszteni, akár alkalmazásokat, automatizálás részét, nem feltétlenül kell mindent egyszerre csinálni, véleményem szerint, de ha megvan benne a nyitottság, akkor és fel tudja venni azokat a készségeket, amik ehhez szükségesek, akkor azt mondom, hogy bárkiből lehet,
tehát a bárki az, hogy már van mellé az néhány készség vagy képesség, amit vagy megtanul, vagy megvan neki, akkor szerintem ebből a halmazból bárkiből lehet szerintem polgári fejlesztő, elkezdett Power Apps-eket létrehozni, Power Automate-ben dolgozni, akár Power BI dashboardokat, vagy hát ugye mostanában a Copilot-okat létrehozni, és akkor azokkal foglalkozni. Így gondolkozok, hogy még mi volt a kérdésedben, amire nem válaszoltam, de hogy alapvetően azt mondom, hogy szerintem, hogyha megvan a nyitottság, megvan a kíváncsiság, akkor alapvetően lehet haladni ebben a karrierben, és lehet beleváltani. Én is egyébként így gondolom, és bocs, hogy hosszúakat kérdezek, ez az interjúztatás még még ennyire nem megy, ez most a második ilyen, amit csinálok. Az a jó egyébként, hogy mi szoktunk beszélgetni a való életben is, és akkor azért ez egy normálisabb beszélgetés. Egyébként abban, vagyis én ezt az egészet úgy látom, hogy sokan nagyon, nagyon másképp gondolkodnak, mint ami a valóság. Tehát én erre a low-code eszközökre úgy tekintek, hogy ez tényleg egy eszköz arra, hogy végrehajtsunk egy feladatot, de hogy nem feltétlen ez a szaktudásnak az eszenciája. Tehát, hogy azért jó szerintem karrierváltásban, hogyha valaki egy kontroller és megtanulja ezeket az eszközöket, akkor sokkal hatékonyabban tudja végezni a munkáját kontrollerként, és azokat a folyamatokat tökre tudja automatizálni. Persze olyanok is vannak, mint például te is, meg én is, akik már elég magabiztosan használják a Power Platformot, és így nagyon sok különböző területen meg tudunk oldani problémákat, de karrierváltóként vagy kezdőként szerintem azért igazán jó út ez, mert magukat a low-code, no-code eszközöket viszonylag egyszerű, használható szinten megtanulni, és a már meglévő szaktudásukat meg tök jól fel tudják használni, és így elég nagyokat lehet szerintem ugrálni a karrierjükben. Hát meg ugye nagyon sok ilyen tanácsadó cég is ezzel keres, külföldön is, meg mostanában már Magyarországon is, hogy nekik nem az kell, hogy IT tudásod legyen, hanem arra van szükség, hogy egy domain tudásod legyen az pénzügyi terület, legyen az HR, legyen logisztika, legyen gyártás, bármi domain tudás, mert ez így nagyon rosszul fog hangzani, mert az IT is nem biztos, hogy azt meg fogja tanulni, hogy mondjuk egy banki rendszerhez tehát felhasználóként milyen tudás szükséges, viszont a felhasználó meg tudja, hogy milyen tudás szükséges ahhoz, hogy napi szinten tudja működtetni azokat a folyamatokat, és ahhoz hozzávenni akár a Power Platformot, akár bármilyen más low-code, no-code eszközt, szerintem egyszerűbb, mint mondjuk megtanítani, könyvelni egy fejlesztőt. Igen, és szerintem egyébként az ilyen pro-code vagy dobozos szoftverfejlesztések sokszor ezért csúsznak el, mert a fejlesztő szakemberek, akik lehet, hogy nagyon jó kódot írnak, nem értik azt, hogy ki fogja használni majd a programot, nem tudják, hogy mit kérdezzenek. A business része meg nem biztos, hogy el tudja magyarázni az IT-snak úgy, hogy megértse, és ez egy tök nagy eltérés szokott lenni, és szerintem ezt nagyon jól át lehet hidalni, akár citizen developerként is. Te egyébként szereted ezt az egész területet? Vagy hogy jó választás volt, vagy ebbe így bele sodródtál végül is, mert neked is, meg nekem is úgy volt, hogy szembe jött ez a lehetőség, és mi éltünk vele. Tehát érdeklődtünk is, önszántunkból kezdtük el megtanulni, tehát mögöttem se állt a Diageo-ban a line managerem, hogy ostorral, hogy már pedig te mostantól Power BI-t fogsz fejleszteni, felkínálták a lehetőséget, és én elmentem, egyébként azért, hogy volt 2 nap tréning, hogy addig nem kell dolgozni, és úgy voltam vele, hogy ez nagyon király lesz, de utána megtetszett, és elkezdtem vele foglalkozni önszántamból. Ez nálad is így volt szerintem. Jól választottál így? Jó pár évre visszatekintve. Alapvetően szerintem igen, tehát én eredetileg szerettem a Microsoftnak az eszközeit, tehát hogy meg korábban is használtam, tehát így a Power Apps előtt már Power BI-jal dolgoztam, meg Teams is már szinte az elejétől, Outlookot nyilvánvalóan, és hát az Excelből indultam el, tehát hogy az Excel volt az már 15-től vagy 14-től már én az Excel-t bűvöltem, és egyre magasabb szinteken, tehát hogy így nem állt tőlem távol a Microsoftnak az ökoszisztémája. Nyilván az ilyen nagyon mély Microsoft dolgokat, mint az Azure és társai nem ismertem akkor, vagy így ilyen. Hát nyilván egy nagy cégnél azért nem férsz hozzá azokhoz az eszközökhöz, de alapvetően azt mondom, hogy jó választás volt, tehát hogyha megnézzük a Gartner reportokat is, azért a Power Platform meg a Power BI az mindig ott a jobb felső sarokban szerepel a vezetők között, tehát így szerintem így azt mondom, hogy jól óra tettem, meg van ugyan ellenfele a piacon, tehát ilyen low-code, no-code eszközöknél, enterprise szinten is, meg ilyen
kisebb, akár kisebb cégeknek, vagy magánszemélyeknek való low-code, no-code eszközökben is, de én azt mondom, hogy azért ebbe van még mindig potenciál, még mindig keresik a szaktudást, egyre többször, tehát fejlődik folyamatosan, és szerintem ezt tetszik benne, hogy nem az van, hogy akkor most 10 évvel ezelőtt, vagy 5 évvel ezelőtt megtanultam valamit, és akkor azzal tudok evezni még 20 évig, hanem itt folyamatosan képezni kell magunkat, magamat, ahhoz, hogy napra készen tartsam a tudást. Ez nyilván azért fárasztó is tud lenni, tehát hogyha most bárki megnézne a LinkedIn feedemet, akkor nekem szinte csak Power Platformos posztok, meg YouTube videók, blog cikkek, hírek, nem tudom, szinte csak abból áll, meg konferenciák nyilván, meg előadók, de igen, tehát, hogy ez így hatalmas információ mennyiség jön felénk, és majd lehet, hogy erről később is beszélünk, de hogy érdemes kiválasztani azt a részt, azt az egy-két részt, amiben mélyebben szeretnél benne lenni, de amúgy meg egy ilyen széles skálát meg még lehet hagyni, hogy akkor oké, valamilyen szinten tudj róla, hogy mi történik, de egyszerűen se időt, se energiád nem, vagy nincs arra, hogy mondjuk most minden egyes részét kipróbáld, vagy akkor tényleg csak ezt csinálod 0-24-ben, meg 24 hétben, hogy ezeket próbálgatod. Igen, és amúgy tényleg nagyon gyorsan fejlődnek ezek a termékek, ugyanakkor szerintem az nagyon jó, vagyis én úgy látom, nem tudom, hogy egyetértesz-e, hogy a magjában lévő funkcionalitás az viszont nem változik, maximum fejlődik. Tehát például a Power BI-ben is ott van a DAX, meg a Power Query, szerintem az mióta létezik, nem változott így alapjaiba véve, nyilván voltak kisebb módosítások. Itt hozzáadogatnak ezt. Hozzáadogatnak dolgokat, de hogy tehát csak azért, hogy nem szeretném, hogy megijedjen ettől valaki, hogy itt állandóan tanulni kell. Tehát, hogyha elmélyíti valaki a DAX, a Power Query, vagy a Power FX, vagy tök mindegy milyen tudását, azok nem fognak sarkalatosan megváltozni egyik napról a másikra. Az a felület, ahova belépsz, és az egyik gombot átteszik a másikra, az viszont naponta elváltozik. Igen. Elég gyakran, ezt pont meg is szívtam egyébként az egyik videókurzuson, hogy felvettem, elkezdtem hirdetni, nyilvános lett, és akkor egy hétre rá változott a UI, de elég sarkalatosan, de nyilván az alapfunkciók nem, szóval ezért szerintem tök könnyen tanulható az egész, meg tényleg mindig fejlődik, és követi a világnak a fejlődését, ami szerintem tök jó. És te hogy látod egyébként most a munkaerőpiaci lehetőségeket, mert egyre több helyen látni azt, hogy kevés állás lehetőség van, vannak ismerőseim, akik hónapok óta nem találnak munkát, vagy nehezen találnak munkát. Most a TikTokon láttam, hogy nem tudom mennyire megbízható a TikTok, mint információforrás, hogy nagyon sok cég csak látszatból hirdet, hogy ne gondolják azt, hogy válságban vannak, vagy rossz pénzügyi helyzetben vannak, és hogy a hirdetések mögött nincs valós pozíció, a recruiterek egyáltalán nem foglalkoznak a beérkező CV-kkel se. Szóval egyébként innen egy üzenete az álláskeresőknek, hogyha nem keresnek, akkor ez nem biztos azért van, mert rossz a jelentkezésetek, vagy bénák vagytok, hanem egyszerűen lehet, hogy nincs is pozíció a hirdetés mögött. Bár mondom, azt a TikTokon láttam, nem tudom, ez mennyire igaz, de te mit látsz így világszinten? Power Platform tudással mennyire könnyű elhelyezkedni, vagy mennyire vannak lehetőségek? Most volt azért szerintem egy év, ami nagyon csendes volt. Tehát itt az utóbbi egy év, mondjuk a tavaly szeptembertől most szeptemberig, az ilyen tényleg ez a cricket, vagy nem tudom, hogy mondják szépen magyarul, tehát egy semmi. Ciripelés, igen. Tehát így semmi nem volt. Vagy hát jó, persze volt, azért itt-ott lehetett találni, de mondjuk ilyen megkeresések viszonylag ritkák voltak a korábbihoz képest, tehát hogy korábban sokkal több megkeresésem volt. Tehát, hogy akár heti legalább 5-10 biztos, hogy bejött az, hogy keresnek egy munkával, de azt nem mondom, hogy megszűnt, de nagyon lecsendesedett, és nagyon, hát emiatt a megkeresések miatt azért van egy jó pár recruiter connection-öm is LinkedIn-en, és ott is ők is ugyanarról posztoltak, hogy azért eléggé megtorpant a piac. Ez a Dynamics 365 és a Power Platform, úgy a kettő együtt, és most szerintem szeptembertől így valami megváltozott, vagy így felkapódott, és tényleg, hogy így a LinkedIn idővonalon vagy feeden se voltak semmi kiposztolva, tehát egy ilyen szinten, és most azóta, így mondjuk szeptembertől nekem körül akkor tűnt fel úgy igazán, hogy így elkezdtek így megszaporodni ezek a posztok is, hogy főleg UK-ba, vagy igen, tehát a Nagy-Britanniában vagy Egyesült Királyságban, hogy egyre több konzultánt vagy ilyen tanácsadót keresnek. Dynamics 365 FNO-ra, BC-re, CE-re és Power Platformra is, tehát hogy pont ma is szembe jött egy
egy poszt, hogy nem tudom, hogy 5 tanácsadót keresnek, és nem is rossz fizetéssel, tehát ilyen 60-85 ezer font per év fizetéssel. Ott is azért voltak időszakok, amikor nagyon alacsony, tehát hogy most Egyesült Királysághoz mérten alacsony fizetésekkel kerestek embert. Magyarországon én azt mondom, hogy itt is van piaca. Én azt mondom, hogy lehet, hogy inkább még jelen pillanatban a Dynamics 365-nek. Itt erősebb a piaca, de ide is kezd el betörni a Power Platform Magyarországra egyre inkább, tehát hogy mostanában, ha valaki LinkedIn-en rákeres, akkor a Deutsche Telekom is jelen pillanatban hirdet, a Raiffeisen Bank, néha a KNH-t is látom, tehát hogy tényleg nagy piaci szereplők is kint vannak, és nem csak a kisebb szolgáltató tanácsadó cégek, akik ezzel foglalkoznak, hanem tényleg akár ezek az úgynevezett in-house embereket is keresnek. Amit viszont észrevettem és láttam, hogy nagyon sok ember képződött át, hogy mondják ezt szépen magyarul, képezte át magát Power BI-ra, vagy ilyen data analyst rólokra, és ott viszont tényleg pangás van. Tehát Ebben lehet én is hibás vagyok. kellett annyit átképezni, nem viccelek, de hogy tényleg az egy szerintem egy nagyon-nagyon jó tudás, nagyon hasznos tudás, viszont csak azzal, ezt még egyszer mondom, se recruiter nem vagyok, se nem keresek embert, meg csak amit látok, meg amit hallok, az alapján nekem így azt mondom, hogy csak kizárólag data analyst jelen pillanatban tök nehezen tud elhelyezkedni, mert sok van belőle, aki ugyanezen a úton jár, aki szeretne data analyst-tá válni, vagy abban dolgozni. Viszont a mellé vesz akár Dynamics 365-öt, vagy Power Platformot, Power Apps-et, vagy Power Automate-et, akkor sokkal-sokkal nagyobb lehetősége van elhelyezkedni. Nekem ez a meglátásom, meg így mivel ahogy látod, de nincs mögöttem üveggömb, meg semmi ilyesmi, meg jós se vagyok, de nekem ez a meglátás, hogy szerintem Power Platformmal nagyobb az esély. Én is tökre ezt látom, és képzeld el, hogy nagyon durva, ugye a Power kurzuson látom, hogy miből mennyit vesznek, és nem tudom, az utóbbi 15 vagy 20 értékesítésem, az kizárólag a Power BI kurzus volt. Tehát, hogy mostanra jutott el mindenkihez az, hogy van a Power BI, és hogy ezt érdemes lenne tudni, mert tényleg az igény azt szerintem a cégek részéről megnőtt, csak ugye ki is szolgálta a piac, mert mostanra már tényleg aki ebbe a körbe mozog, az tudja, hogy mi az a Power BI, és szeretné is megtanulni használni. Továbbra is azt gondolom, hogy ez elengedhetetlen lesz, tehát ez most már tényleg a -1. lépés, hogy valaki a Power BI-t tudja, és ahogy te is mondod, hogyha mellé tanulja a Power Apps-et vagy a Power Automate-et, az már önmagában nagyon sokat lendíthet a karrierén vagy az álláskeresési esélyein. Vagy, hogyha van egy nagyon jó több éves domain-specifikus tudása, nem nagyon jó kontroller. Ő már egyébként is egy senior kontroller volt, és akkor mellé nagyon jó Power BI-os lett. Vagy nagyon jó logisztikus volt, és akkor érti a folyamatokat, nagyon jól tudja reportálni, vagy automatizálni, bármi ilyesmi, de alapvetően minél szélesebb körben képzett valaki, annál jobb esélyei vannak. És amúgy tök érdekes, amit mondtál a LinkedInről, mert korábbi, vagy az első YouTube videóimban vagánykodtam, hogy nekem is szinte minden nap írnak a LinkedIn-en, ajánlatokkal bombáznak. Hát az elmúlt évben nem bombáztak. Alig kaptam, tényleg egy kezemben meg tudom szerintem számolni, hogy hányat, és ott is egyébként borzasztóak voltak a napi díjak is. Tehát, hogy örülök, hogy stabil szerződéseim vannak, fogalmazzunk így. Ugye, hogyha már most is szóba jöttek a napi díjak, ez nálam mindig téma, mert szerintem fontos aspektusa egy-egy tudásnak, vagy egy-egy szakmának, hogy mennyit lehet vele keresni. Sokszor nem beszélnek róla eleget. De mit látsz, hogy a karriered alapján mennyiket lehet ezzel keresni? Most nyilván nem azt kérdezem, hogy te forintra pontosan mennyit keresel, hanem hogy az eddigi tapasztalatod alapján milyen napi díjak vannak. Láttam már, ez egy elég széles skálát én is, tehát hogy akár megkeresések alapján, de tényleg ez a 200 eurótól a 600-700 euróig is akár, meg hát nyilván így ilyen legendeket hallottam arról, tehát itt ilyen MVP közösségekben vannak olyanok is, hogy akkor 1200 meg 1300 euró naponta, főleg Nyugat-Európában vagy USA-ban, hogy azt is meg lehet csípni. Én még azt nem csíptem meg, sajnos. Tehát, hogy így most nyilván persze ez az a range, amit így viccből szoktak mondani, hogy ez a 200-tól 700 euróig, hogy ez az a range, amit majd kiraknak akkor, hogyha Magyarországon is kötelező lesz kiírni az álláshirdetések ez a range-et, hogy tényleg ez nem sokat mond, de hogy így amit láttam, az körülbelül az, ami elérhető. Tehát, hogy egy junior szerintem egy 250-nel el
tud indulni talán még most is. Nyilván nem Upworkön, mert ott egy kicsit lenyomják az árat a keletről érkezők, de hogy szerintem juniorként. Bár nem tudom, hogy juniorként most mennyire lehet szabadúszóként elindulni, de az egy másik kérdés. Hát szerintem egyre nehezebb, de én is egyébként ezeket a számokat láttam, csak sokszor azt érzem, hogy ha én ezeket csak így mondom, akkor vannak, akik nem hiszik el. Meg egyébként Facebookon, amikor vannak ilyen posztjaim ezekről, akkor nagyon sokan beírják rá, hogy kamu, meg ezt csak én kitalálom, meg amikor egy-két ilyen sikersztorit kirakok, akkor is írják, hogy saját magammal beszélgetek, és hogy leszcreenshotoltam. De nem, tényleg lehet ezzel egyébként ennyit keresni. Az tény, hogy most egy kicsit nehezebb elindulni. Mondtam ezt már az elején, hogy te nagyon sok időt fordítasz más tevékenységekre és a munkán kívül, tehát hogy te nem azért lettél szabadúszó, hogy heti 7 napot dolgozva minél több pénzt össze tudjál lapátolni, hanem hogy legyen időd mellette más dolgokra is fókuszálni. Az egyik talán legfontosabb, ugye az aktualitása miatt, ez most egyik konferencia, aminek a főszervezője van, vagy ugye ezt együtt szervezzük 4-en. Ez a Collab Days Hungary lesz, ez most november 28-án kerül megrendezésre az Impact Hubban Budapesten. Beszélj egy kicsit erről, mi az a Collab Days, hogy jött neked ez a konferencia szervezés, miért tartott fontosnak, és ki és miért jöjjön el 28-án? Igen, Collab Days. Alapvetően nekem, vagy hát nekünk az a célunk, hogy most mondom egy ilyen én üzenetként, tehát nekem az a célom, hogy a magyar szakembereket, vagy a magyar közösséget feltegyem a világtérképre, itt a Power Platformra, mert ahogy mondtam, én nekem a külföldi közösségi részvétel sokkal erősebb. Tehát, hogy amikor én elkezdtem a közösségben tevékenyen részt venni, 3 évvel ezelőtt, sőt, már 19-ben is voltam közösségi eseményen, de így igazán 3 éve kerültem bele ebbe a körforgásba, és akkor azt vettem észre, hogy itt Magyarországról hiányzik. Tehát akár a tudásmegosztás, akár az, hogy segítsük egymást, már azzal is, hogy mondjuk olyan lehetőséget teremtünk, hogy valaki ki tudjon állni, beszélni a tudásáról, vagy tényleg csak megismerjük egymást, hogy kik vagyunk itt, anélkül, hogy a hátsó szándékot néznénk benne. Tehát így azt látom, hogy azért a magyar piac viszonylag kicsi, és mindenki próbálja a kis torta szeletét védeni, amit amúgy abszolút megértek, tehát hogy egy kis piacra nagyon nehéz dolgozni. És ebből adódóan van egy ilyen jellegű mentalitás, hogy ez a mindenki, én nem akarok tudást megosztani mással. Viszont azt veszem észre, hogy egyre inkább ez kezd kinyílni. Lehet, hogy a közösségnek köszönhetően, lehet, hogy tök más, és csak én képzelek bele nagyon sokat, de alapvetően a Collab Days is egy nemzetközi kezdeményezés, tehát ez a SharePoint Saturdays-ből indult el, vagy alakult át, tehát ugye a SharePoint Saturdays ez már nem létezik, abból alakultak át ebbe a Collab Days-re, mert a SharePoint Saturdays az a nevéből adódóan csak SharePoint-ra fókuszált, és a Collab Days az így kinyitotta ezt egy kicsit jobban. Nem tudnám megmondani, hogy mikortól van Collab Days, de ez tényleg a teljes Microsoft Technologies, tehát hogyha valakinek Azure-rel kapcsolatban van előadása, Intune-nal, Teams-el, Modern Workplace-el, SharePoint-al, Power Platform-mal, Dynamics-el, akármi Loop-al kapcsolatos előadása van, azt szívesen vártuk, ugye most már azért így 2,5 héttel az esemény előtt azért már lezártuk az előadók keresését, meg már megvan a teljes időrendünk is. És kit várunk? Hát bárkit, aki érdeklődik a Microsoft technológiák iránt. Én ahogy ugye a tartalmi összerakást is mi csináltuk, tehát egy 5-szörös vagy 6-szoros túljelentkezésünk volt a 14 vagy 15 slotra, és hát próbáltuk úgy összerakni, hogy azért legyen benne egy kis technológiai rész is, tehát hogy akár ilyen demók, illetve legyen olyan is, ami inkább csak egy ismeretterjesztés, hogy megismerjük az eltérő területeket, tehát hogy Power Platformban például meg lehet úgy élni, hogy az Azure hozzá nem érünk, vagy nem gondolkozunk, nem tudom én, telefonos alkalmazáson, vagy Intune-on, vagy Exchange-en, vagy bármi egyében. Viszont tök jó, ha erről tudunk, vagy megismerünk más szakembereket, akik mondjuk ebben tudnak nekünk segíteni, mert sokszor azt veszem észre, hogy nem biztos, hogy azt mindent nekünk kell megtanulni, hanem csak tudni kell, hogy ki az az ember, aki abban nekünk tud segíteni, és akkor egy ilyen win-win szituációt létre tudunk hozni, hogy akkor ja igen, most
szükségem van valami Azure-ös témára, és tudom, hogy ki az az ember, akihez fordulni kell, vagy Customer Insights, vagy nem tudom, bármilyen témakörben, és ez sokkal hasznosabb skill, mint minden egyes dolgot megtanulni, mert egyszerűen arra tényleg nincs ideje, vagy energiája az embernek. Szóval igen, november 28 Call of Days Hungary legelőször itthon, és 19 előadónk lesz, külföldről és Magyarországról is lesznek jelen Microsoft MVP-k, előadóként is, jelenlévőként is, jönnek külföldről résztvevők is, előadók is, meg önkéntesek is, szóval ilyen nagy vegyes vágott lesz, és nem ez így nagyon rosszul fog hangzni, nem ez a tipik magyar konferencia, hogy szépen kiöltözünk, és akkor mindenki öltönybe vágja magát, meg egy szállodában vagyunk, hanem egy ilyen kicsit ilyen csiszolatlanabb helyszín, kicsit barátibb, kicsit közelebbi, és bárki azt tesz fel, amit akar. Ha az öltöny, ami a legkomfortosabb, akkor öltöny, ha póló, ha egy kapucnis pulcsi, vagy egy Pikachu jelmez, akkor bármit. Én teljesen megengedők vagyunk, én úgy érzem. Igen, és tök fontos szerintem az, amit mondtál, hogy tényleg, hogy miért csináljuk ezt az egészet, meg teljesen miért foglalkozol vele ennyire. Teljesen igazad van abban, hogy mi jellemzi a magyar piacot, és én is azért csinálom ezt a YouTube csatornát is magyarul, mert valószínűleg sokkal többen néznének angolul, mert több emberhez eljutnék, de hogy ezt nem a pénz miatt, meg nem a hírnév, vagy nem tudom mi miatt csinálom, hanem tényleg azért, hogyha már csak egy embernek segítettem azzal, hogy megtalálja a Power Platformot, munkát váltson, többet keressen, és ezáltal jobb életre lesz neki, meg a családjának, akkor már megérte ezt az egészet. És tényleg fontos szerintem, én egyébként nagyon nagy home office párti ember vagyok, tehát nagyon sok kell ahhoz, hogy engem be lehessen rágatni egy irodába, de a személyes események, meg a személyes konferenciák, azok szerintem tök jók, mert azok jobban működnek. Tehát a munkavégzéshez én azt vallom, hogy nagyon kevés esetben kell személyesen megjelenni. A kapcsolatépítéshez, beszélgetéshez, barátok szerzéséhez viszont jó, hogyha személyesen ott vagy. És a Call of Days-re ugye több mint 10 országból, vagy 10 országból jönnek szerintem előadók, azt hiszem a múltkor azt számoltuk, vagy valami ilyesmi. Tényleg egy tök nemzetközi csapat, és nagyon érdekes előadások lesznek, ugye Power BI, Power Apps, Power Automate, Azure, Office 360 és Microsoft 365, bocsánat, meg nem tudom, biztos kiadtam valamit, de tényleg elég sok témát lefedünk, szóval bármi érdekel benneteket ilyen Microsoftos témában, akkor gyertek el, mert érdekes eladások lesznek, meg ott leszünk mi is, tudunk beszélgetni, kérdezhettek a szabadúszóságról, a vállalkozóságról, az MVP-ségről. Van egyébként egy másik MVP szervezőnk is, az András, ő is ott lesz, szóval tényleg próbálunk egy nagyon jó eseményt szervezni, főleg egyébként a Máté érdemel ez az egész, de csapatmunka, azért támogatjuk Mátét. Igen, és kb. Egy ilyen 150 főre számítunk, ugye? Vagy azt hiszem, hogy... Mint hogy az a résztvevők, és akkor még mellette a szponzorok, a beszélők, a szervezők, de nem, a szponzorok szerintem benne lesznek a 150 főbe, a nagy részük, de igen, tehát, hogy egy ilyen, szerintem összlétszám az ilyen 180. Az lenne a legszebb és a legjobb, tehát arra lőttünk, még akár több hely is van, mert szerintem így a teljes befogadó képesség az ilyen 200 valamennyi, de szeretnénk, hogy egy ilyen kis családias esemény legyen. És tényleg, hogyha bárki jön, ingyenes a konferencia, ezt nem is biztos, hogy mondtuk, hogy ingyenes a konferencia, kizárólag a szponzorációból sikerült összepakolni, amit tényleg durva, meg nagy szó, hogy sikerült annyi szponzort összeszedni, hogy nem azt mondom, hogy pluszosan jöjjön ki, hanem hogy ne kelljen nekünk a saját zsebünkből pénzt belerakni. Tehát, hogy ez így, mert non-profit a konferencia, tehát, hogy így nem azt mondom, hogy sajnos, de nem nyerünk rajta pénzügyileg semmit, de ez nekem abszolút nem sajnos, tehát szerintem ez tök jó dolog, hogy van például négy ember, aki a szabad idejét erre tudja, vagy erre akarja szánni, hogy másoknak egy eseményt tető alá hozzon, ez szerintem tök jó dolog, és szerintem pont ezért kérjük azokat, akik mondjuk jegyet igényelnek, mindig azt mondom, hogy jegyet vesznek, de 0 forintért jegyet vesznek, hogy jöjjenek el, mert minden egyes ember mögött sok munka volt, hogy meg elő tudjuk teremteni az anyagiakat hozzá, szóval csak tényleg ennyi. Regisztrálni egyébként a leírásban lesz majd egy link, azon keresztül tudtok, meg szerintem rakok majd a képernyőre egy QR kódot is, hogyha valakinek az komfortosabb, mint kattintani egyet, akkor nyugodtan olvassa le a QR kódot, ott is meg tudja tenni a regisztrációt, de nem csak ezt a konferenciát szoktad egyébként szervezni, vagy szoktuk szervezni, hanem ugye szokott lenni majdnem minden hónapban
ilyen Power Platform meetupunk is, ahol általában van egy-két előadás, általában egy kis pizza, meg üdítő, és akkor tudunk beszélgetni. Ez is szerintem egy nagyon jó kezdeményezés, mert tök jó embereket lehet megismerni, meg érdekes előadásokat hallgatni, meg ugye, amit mondtál, hogy lehetőséget biztosítunk kezdő előadóknak arra, hogy beszéljenek arról, amit szeretnek, vagy ami a hivatásuk, és szerintem nagyon fontos jelenség tényleg Magyarországon ez a tudásféltés, ez annyira káros. Nem tudom, vállalkozóként én is lehet, hogy ezt rosszul csinálom, vagy kontraproduktív, hogy próbálom ennyire nyíltan kezelni, hogy mennyit lehet ezzel keresni a kurzusokat, meg ezt az egész YouTube-ot, meg mindent, mert nagyon sokan tényleg féltik a saját kis bizniszüket, amit megértek, igen, mert kicsi a piac, meg a megélhetésük múlik rajta, meg nem tudom, de ettől függetlenül az információ csere szerintem fontos. Mondj egy pár szót a meetupokról, hogy minél több embert rá tudjunk még majd csábítani jövőre. Hát igen, a meetup most az így novemberben nem lesz, mivel lesz egy sokkal nagyobb esemény helyettel, tehát egy ilyen 8-szor annyi előadás lesz, mint amit szoktunk. A meetupokon alapvetően, tehát ugye a Collab Days-en teljes Microsoft technológiák, a meetupokon meg inkább a Power Platformban fókuszban, tehát főleg az Apps Automate, Power Pages volt, csak így gondolkozok, hogy mostanában mik voltak, Custom konnektorok, Graph API, ALM, tehát így próbálunk mindig szabadúszó DNS-től, például hogyan lesz valaki Power Platform szabadúszó, és alapvetően próbálunk arra menni, hogy két előadás legyen, és az egyik az lehet akár egy kicsit mélyebben technikai, a másik pedig egy kicsit vagy softabb téma, tehát hogy nem feltétlenül Power Platformhoz kapcsolódik, hanem akár karrierről, akár bármi másról, vagy az, hogy mondjuk csak tényleg a bevezetés egy adott technológiai részbe, tehát hogy hogyan használjon valaki AI Buildert, vagy hogyan csináljon ezt vagy azt meg a platformmal. És igen, ezt egy ilyen, szerintem idén jött az ötlet, hogy ezt csináljuk ilyen roadshow jelleggel, tehát hogy próbáljunk minél több helyszínre eljutni. A korábbi, tehát azt a meetup csoportot még nem én szerveztem akkor szinte csak a Microsoftban voltak az előadások, most pedig már idén 6 vagy 7 helyszínen voltunk, ha jól emlékszem. Voltunk egy jó pár helyen, tehát hogy voltunk a Microsoftnál, kezdtük az évet, utána System Farmer, Erste Bank, Thermo Fisher, Corvinus Egyetem, Collavit, igen, nem tudom, lehet, hogy csak 6 meetup volt idén, ez simán előfordulhat. De igen, lehet, mert a nyár kimaradt. A nyár kimaradt, ez így, ha tényleg bárkinek akár helyszíne is van, vagy gondolkozik olyanon, hogy meghívna jó néhány. Általában én 40-50 fősökre szoktuk, általában a befogadó képesség miatt, de ilyen 45 fős, 40-50 fős meetupokat szoktunk csinálni, tehát hogy megmarad ez a kis családi vonal, ahogy Dénes is mondta, egy-két előadás, és utána pedig ez a networking, beszélgetés, ki hogy mit lát a piacról, hogyan érzi magát jelenleg, váltana-e, mert olyan is van, hogy esetleg ott jönnek elő, hogy ja igen, most pont egy olyan embert keresünk, aki pont épp itt van, tehát hogy ilyen szemmel is jöhetnek akár cégek, vagy magánszemélyek, hogy munkát keresni, vagy munkát ajánlani, mert 50 Power Platform szakember nem lesz egy helyen általában egyszerre Magyarországon, szóval nagy eséllyel lehet vadászni, meg halászni. Igen, ugye volt már olyan is, hogy nem is egyszer szerintem, hogy ugye azzal kezdtük a meetupot, hogy az aktuális hostunál, ahol voltunk, milyen állás lehetőségek vannak, és ez tök jó a cégeknek is, mert tényleg ott van 40 szakértő, aki potenciális dolgozó lehet, vagy potenciálisan jelentkezhet azokra az álláshirdetésekre. Ja, szóval gyertek a meetupra, kövessétek be Mátét, meg engem a LinkedIn-en, engem a YouTube-on, meg mindenhol máshol, és akkor nem maradtok le ezekről az eseményekről majd. És akkor megbeszéltük, hogy mit teszel a szabadidődben a Power Platform közösséggel, mikkel töltöd még a szabadidőd, mik fontosak számodra, amelyet ugye az volt a célod, hogy ne heti 7 napot dolgozz és milliárdos legyél, hanem mi az, ami még fontos számodra? De úgy vicces, mert amikor még pár kérdéssel ezelőtt mondtad, hogy azért lettem, vagy hogy nem azért lettem szabadúszó, hogy ennyit dolgozzak, de akkor annó azért lettem szabadúszó, hogy minél többet dolgozzak, és minél több pénzt keresek. Ez útközben változott meg? Útközben változott meg, mert rájöttem, hogy csak így néztem, hogy oké, persze több pénz van a bankszámlámon hónapról hónapra, viszont az így nekem ez nagyon-nagyon rosszul hangzik, de hogy ez nem okoz többlet örömet, tehát hogy az hogy nem növekszik ugyanazzal az intenzitással a
boldogságom tőle. És akkor jöttem rá, hogy nekem fontosabb, ha kevesebbet dolgozok, vagy ez így furán hangzik, hogy fontosabb, ha kevesebbet dolgozok, de hogy ezért próbáljam maximalizálni azt, hogy minél kevesebb munkával érjek el egy olyan életszínvonalat, ami számomra megfelelő, és számomra elég. Azt hiszem, ezt a szót te is használtad, és nekem is most szerintem így a tavalyi évemnek, meg az idei évemnek ez a fő kérdés, hogy mi az elég, mennyi az elég, és próbálok ennek a kérdésnek a végére járni. És igen, tavalytól tavaly év közepétől vagy végétől heti 2 nap a fizetős munkám, tehát hogy heti 2 napban dolgozok fizetős munkákon, ami ezt akárkinek elmondom, mindig hatalmas vagy szemöldök felhúzás, vagy szemöldök ráncolás a válasz rá, hogy ez milyen jó nekem, hogy csak ennyit dolgozok. És persze tök jó, csak mellette vannak a nem fizetős dolgok is, tehát hogy amiket a közösségért, tehát hogy ezt én úgy érzem, hogy nem tudnám úgy heti 5 nap munka mellett csinálni, amit az ilyen közösségi szervezések, csak a call up days is ilyen brutálsok időt elvesz, tényleg, tehát hogy így rengeteg idő elmegy vele, amit tök szívesen töltök vele, csak tudom, hogy nem tudnám heti 5 nap, vagy valószínűleg tudnám 5 nap mellett is, csak akkor vagy nem aludnék, vagy nem lenne időm a személyes életemre, hanem tényleg csak ez a 7 nappal eltéve dolgoznék, és én meg azt nem szeretném, tehát hogy az nekem biztos, hogy nem, én egy ilyen tök jó egyensúlyra törekszem inkább, tehát én sosem hittem igazából a work-life balance-ben, tehát hogy ez a munka-magánélet egyensúly, tehát nekem mindig ilyen szinergiában volt a kettő, tehát inkább integrationnek gondolom a munkát és magánéletet, mert hogyha én valamit nem szeretek, akkor ezt nem szeretném csinálni feltétlenül. Tudom, vannak, akik nem ennyire szerencsések, vagy nem találták még meg azt, amit szeretnek csinálni, de nekem nagyon fontos, hogy egy ilyen tök jó egyensúly legyen, és igen, a közösségi dolgok mellett nekem ott van egy ilyen nagyon erős önkénteskedés is. Én a Bátortábornál fotózok már tavaly óta, idén egy ilyen 30 napot sikerült vagy a magyarországi, vagy a külföldi táborokban eltölteni fotósként, és hát az rengeteget ad. Tehát, hogy most azt így nem tudnám pénzbe kifejezni, hogy most keresnék, nem tudom, én mondok egy számot, 10 millió forinttal többet, az nekem nem adna ekkora örömöt, meg egyensúlyt, vagy boldogságot, meg nem látnám azt, hogy annak van ennyi értelme, mint akár egy ilyen önkénteskedésnek, illetve a Connect Egyesületnél is ilyen pályaválasztási mentorálással foglalkoztam évelején, meg most is megyek pont a hétvégén a Connect Live-ra önkénteskedni, ahol szintén ilyen középiskolásoknak, illetve pályakeresőknek lesz egy ilyen mini fesztivál, ilyen pályaválasztási fesztivál, és ott leszek önkéntes most szombaton. Szóval igen, így ezek így el tudják. Ez nagyon rossz hangzik, hogy elveszik az időt, mert nem veszik el, mert tök sokat adnak, de mégis azért az időnk véges, tehát hogyha valamivel töltjük, az idő elveszik, tehát hogy így meg van értelme ennek a szónak. Ez ilyen egyéni, vagy szerintem mindenkinek az egyéni vérmérséklete. Én nem szeretnék Lamborghinit venni, meg luxusautót, vagy hatalmas budai villát sem, tehát hogy nekem erre nincs igényem, sokkal inkább úgy érzem, hogy megtaláltam magam most, ebben a pillanatban. Aztán lehet, hogy jövőre ez változik, vagy 2 év múlva, nem tudom, tehát hogy próbálom mindig az adott mindsetemnek megfelelően szervezni az életem. Igen, és hogy mondtad, hogy 30 napot önkénteskedtél idén a Bátortábornál, ugye ezt egy teljes állás mellett gondolom, nincs annyi szabija az embernek, hogy ezt meg tudja oldani, tehát nyilván az úgy nem fért volna össze. Ha valaki szeretne önkéntes lenni, akkor hol tud ezekkel a lehetőségekkel találkozni, vagy a Bátortábornak milyen social felületei vannak, ahol... A Bátortábor LinkedIn-en jelen van, nyilván a legkevésbé, de amúgy Facebookon nagyon erősek, meg a bátortábor.hu vagy org, azt most így hirtelen nem tudom, szerintem org-gon lehet elérni, jelen pillanatban szerintem nincs önkéntes jelentkezési időszak, de ezt ilyen december végén vagy január elején szokták elindítani a nyári táborokba, szóval, hogyha bárkit érdekel, van nagyon sokféle lehetőség, nem csak fotós lehet lenni, hanem akár többet foglalkozni a gyerekekkel, IAS programot tartani, média programot tartani, tényleg rengeteg lehetőség van. Ők megtehetik. A fotózás nagyon jó amúgy, mert mindenhol ott vagy, és te csinálod a képeket. Ez jó dolog. De ezzel a jelentkezéssel kapcsolatban szerintem fontos, hogy olyan jelentkezzen, aki komolyan is gondolja, mert utána, hogyha kiválasztanak, akkor számítanak rád, ugye? Tehát, hogy... Persze, számítanak rád, nyilván akkor is le lehet mondani, még az élet történik, tehát, hogy ezt szeretem ezekbe a közösségi
kezdeményezésekbe, vagy önkénteskedésbe, hogy megengedő, tehát akár mondjuk a mi konferenciánk, vagy a meetupjaink, vagy a mi közösségünk, a Bátortábor közössége, vagy megengedő ilyen szempontból, meg tudja, hogy az élet tud történni. És azért, hogy Bátortáborban látjuk is nap, mint nap az önkéntes életben, hogy az élet történik, meg történnek dolgok, de hát igen, ez egy ilyen dolog, de tényleg ha elkezded, akkor érdemes megtenni, elmenni egy táborba és segíteni. Igen, meg ugye sok embernek ez nem fér bele az ideje miatt, de rengeteg más lehetőség is van arra, hogy segítsen valaki, aki tud vagy érzi magába erre az igényt. Tudom. Annál is inkább, mert ugye minden, tehát a Csabból is ez folyik, nem akarok politizálni meg semmi, de hogy egyre nehezebb helyzetben vannak nagyon sokan, tényleg jönnek az ünnepek, a karácsony, nem tudom, és sok helyen egyre nehezebb körülmények között fognak ezek eltelni, szóval akinek van rá lehetősége, legalább egy ilyen cipős doboz ajándékot, hogyha összerak, már azzal is egy kisgyereknek szebbé teheti az ünnepeket, ezt én is mindig szoktam egyébként csinálni. Nyilván nagyon sok lehetőség van. Nézzetek szét az interneten, és hogyha van rá időtök, meg lehetőségetek, akkor mindenképpen segítsetek, hogyha valahol tudtok, mert amúgy ez tök fontos. És én tehát mielőtt Mátét megismertem, előtte is foglalkoztam ezekkel, de azóta egy kicsit próbálok még több időt ezzel tölteni, még többet fókuszálni rá, mert tényleg ez egy tök jó példa, meg példamutató, ahogy ehhez hozzáállsz. Beszéltünk ugye, hogy mennyit teszel a közösségére, vagy hogy építjük a közösséget, és a Microsoft közösségépítésnek az egyik legnagyobb elismerése, vagy a legnagyobb elismerése az a Microsoft MVP státusz, vagy cím, amit te idén, nem is olyan régen kaptál meg. Egy kicsit beszélsz erről, hogy mi az a Microsoft MVP, vannak a Student Ambassadorok, meg úgy általában erről az egész rendszerről, hogy néz ez ki? Igen. Hát itt az MVP cím, ez egy elismerés, tulajdonképpen sokféle contribution-eknek hívják azt, ami alapján az MVP-ket kiválasztják. A kiválasztás az nem úgy indul, hogy akkor így a Microsoft vagy bárki elkezd figyelni embereket, hanem vagy egy jelenlegi MVP-nek, vagy egy Microsoft alkalmazottnak kell nominálni egy közösségben résztvevő embert, és ezek után jön az a rész, hogy te elfogadod a nominálást, és elkezded feltölteni a contributionjaidet, ami lehet YouTube csatorna, blog, közösségi eseményszervezés, előadás közösségi eseményeken, open source dolgokat GitHubon megosztani, product review-kat, vagy ilyen dokumentáció review-kat, ha Microsoft Learn-en felmész, akkor ott lehet azért itt-ott hibákat találni a leírásokban, meg a dokumentációkban, és akkor itt szép mentorálás, elég sokféle, meg igen, sokféle contribution lehet, és akkor abból kell mindegyikre, vagy nem mindegyikre, amit van, arról kell példát felrakni, tehát, hogy igen, szerveztem egy eseményt, szerveztem még egy eseményt, beszéltem ezen az eseményen, stb. Ezután jön egy 2-3 hónapos várakozási időszak, amíg az MVP csapat megnézi az éppen aktuális nyitott jelentkezéseket, és akkor ezután a 2-3 hónapos időszak után valamelyik hónap elsőjén jöhet az e-mail, hogy szeretnénk meghívni az MVP közösségbe, és akkor ezt el lehet fogadni, akkor utána már látszódnak a benefitek, hogy vannak ilyen termékbenefitek is, hogy bizonyos prémium előfizetést ingyenesen kapunk, meg van egy pár dolog, meg hát nyilván a rengeteg közösség, aminek a tagja lehet lenni, tehát hogy most van Discordon, Slacken, WhatsApp grupon, nem tudom én, Teams-en, rengeteg közösség, tehát hogy aki szereti az ilyen grupcseteket, azok imádni fogja ezeket az MVP közösségeket, de alapvetően tényleg egy ilyen hatalmas szakértői és kevésbé szakértői közösségnek lehet a tagja, tehát hogy itt nem az MVP-k, én azt szoktam mondani, hogy az MVP-k nem feltétlenül a legjobb szakemberek minden esetben. Tehát, hogy nem én fogom a legjobb PowerFX-et csinálni, vagy nem én fogok legjobb pluginokat csinálni egy model-driven alkalmazáshoz, vagy a legjobb, legszebb DEX-et, vagy a leghatékonyabb DEX-et, mert nem én fogom, tehát hogy vannak arra sokkal jobb emberek, de én azt érzem, hogy az MVP-k sokkal hatékonyabban tudnak közösséget építeni, sokkal hatékonyabban tudják előadni, hogy mire jó a Power Platform, vagy akár más technológiai terület, tehát hogy nem csak Power Platform MVP van, hanem teljes Microsoft, tehát még Excel-re is van MVP, meg Azure-re, meg HoloLens-re, meg AI-ra, tehát hogy mindenféle területre. És itt a közösségépítés szerintem a legfontosabb, tehát hogy az MVP cím is magáért azért jár feltétlenül, hogy itt az aktív közösségi hozzájárulás.
talán így a legszebben így tudom magyarul megfogalmazni. Ugye, aki tud munkahelyen kívül közösséget szervezni, az munkahelyen belül is valószínűleg jó eséllyel tud jól működő, jól funkcionáló csapatokat építeni, meg munkahelyen belül közösséget építeni, ugye ez is egy nagyon lényeges aspektus. Meg ugye mondod, hogy nem feltétlenül te írod a legszebb PowerFX kódot, meg hogy, mert hogy nem tehát az MVP-k nem azt nézik, hogy mennyire jó szakember vagy, de általában, aki MVP lesz, addigra már egy olyan szakember, vagy olyan szintre eljut, hogy szakemberként is kiemelkedő, vagy legalább nagyon jónak számít. Ezt nehéz jól megfogalmazni, de hogy tényleg alapvetően ez a közösségépítés, ez tök sok munka. De nagyon sok olyan soft skill kell hozzá, ami ugye a munkahelyeden, vagy a szakmádban is nagyon hasznos tud lenni. Igen. Meg ugye vannak, azt nem említettem, azt te mondtad az előbb, hogy vannak a student ambassadorok, akik tulajdonképpen az MVP-nek az egyetemi változatai, meg akár középiskolában is lehet valaki student ambassador, és ezt nem is úgy kell, hogy mondjuk az MVP-nek vagy a Microsoftnak kell nominálni, hanem ott lehet jelentkezni, hogy hello, szeretnék student ambassador lenni, és ahhoz is járnak, és amúgy tök jó szvegek. A Corvinuson volt egy srác, akivel még sajnos nem tudtam beszélni, csak láttam, hogy itt ő volt Magyarországon, most már szerintem nem student ambassador, de itt is volt Magyarországon, most jelen pillanatban nincs senki Magyarországon, aki student ambassador, tehát hogy azt így egy betöltetlen űr, amit be lehet tölteni és ki lehet választani. És ő munkakeresésben is nagyon sokat tud segíteni. Rengeteget, meg ugye ez tök jó hamar elkezdeni, mert nem is csak azért, hogy majd ez konkrétan tárgyilagosan ez segít a munkakeresésbe, hanem az, amin keresztül mész ahhoz, hogy ezt elérd meg, hogy ezt fenntartsd, olyan skilleket tudsz építeni, hogy azok tényleg nagyon hasznosak lesznek, és én is középiskolában meg egyetem alatt tökre nem foglalkoztam ezekkel, és hogy nem azt mondom, hogy nem vagyok elégedett azzal, ahol tartok, mondjuk egyébként nem vagyok elégedett, de hogy mennyivel előrébb tarthatnék, hogyha sokkal hamarabb kezdtem volna, sokkal komolyabban menni ezeket a dolgokat. Szóval tényleg, aki szeretne karriert építeni, vagy fontos neki majd a leendő karrierje, meg az, hogy milyen szakember lesz, érdemes ezeknek is utána nézni. De meg sokszor ugye azért az egyetem nem feltétlenül a legnapra készebb tudást adja. 15-20 meg 30 éves technológiákon dolgoznak itt-ott, és nem azt mondom, meg nem akarok általánosítani, sikerült, de hogy alapvetően tényleg ez sokszor, ha naprakész tudást szeretnél, akkor idézőjelben magadra vagy hagyva, és ebbe tud segíteni, hogy akár ad egy olyan közösséget, akiktől tudsz tanulni, meg tényleg egy ilyen, ez a hozzáférést ad olyanokhoz, amihez amúgy ez a földi halandó nem fér hozzá. Elég sok mindenről beszéltünk, Máté, valami végszót vagy összefoglalót szeretnél mondani? Vagy mit üzensz a nézőknek? Vegyenek részt a közösségben. Az szerintem tök fontos és tök hasznos, és nagyon jó tud lenni. Minden szempontból várjuk szeretettel az összes hallgatót, nézőt, nem tudom milyen formátumban fogyasztják ezt a tartalmat a Collab Days Hungary nevezetű eseményünkre. Angolul lesz amúgy, ezt sem mondtuk korábban, angolul lesz. November 28-án, tehát hogyha valaki angolt szeretne gyakorolni, és mellette egy kicsit tanulni a Microsoft technológiákról, akkor nagyon sok szeretettel várjuk az ingyenes konferenciánkra november 28-án, illetve ha esetleg a korábban említett előadásomat szeretné bárki meghallgatni, akkor november 20-án, jövő héten egy webinárban fogom ezt tartani az SPC-vel közösen, szintén egy európai közösség, hogyha esetleg bárkit érdekel, akkor november 20-án valahogy napközben, most így hirtelen nem tudom pontosan mikor, ott elérhető lesz, és meg tudja hallgatni élőben. És köszönöm a figyelmet mindenkinek, jó volt itt lenni. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, Máté. A linket a webinárhoz, vagy nem webinár, hanem az online konferenciához, nem tudom pontosan mi ez, ahhoz belinkeljük majd, és akkor ott meg tudják nézni az előadásodat. Szerintem én nem külön fogom felvenni most az elköszönőt a YouTube videóhoz, hanem akkor elköszönök itt. Köszi szépen, Máté, hogy itt voltál. Szerintem érdekes, hasznos dolgokról beszéltünk. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, hogyha szeretnétek még majd hasonló tartalmakat látni. Szeretettel várunk mindenkit november 28-án az Impact Hub-ban Budapesten a Collab Days-re. Érdekes előadások lesznek, és találkozunk majd a következő videóban.